Sziasztok! Ebben a videóban a fűkasza indításának folyamatát fogom bemutatni. Első lépés a gyújtás kapcsoló egyes fokozatba történő kapcsolása. A második lépés a szivatókar felhúzása. A harmadik lépés a primer pumpa háromszori megnyomása. Ez gépenként eltérhet, de általában ez így működik. Ez a gép jelenleg meleg, úgyhogy a szivatót már nem igényli, de ha mindenzel meg vagyunk, akkor jöhet az indítás. Leállítás ugyanúgy a gyújtás kapcsolóval történik. Nos, ha esetleg valaki ezt eddig nem tudta, akkor remélem tudtam segíteni. Köszönöm, hogyha megnéztétek a videót. Ha esetleg tetszik, amit itt szerencsétlenkedek a YouTube-on, akkor kövess be és lájkolj.